Sziasztok! Arra gondoltam, hogy szeretnék feldolgozni témákat, amelyekhez aztán hozok illóolajos megoldásokat. Az első a függőségek. Sajnos napjainkban egyre több a függőség, és itt nem kell konkrétan csak az alkoholra és a cigire gondolni, bár talán többen letették már a cigit, bár itt az elektromos, és ahogy látom, elég sok gyerek is függőjévé vált, igaz? Szóval sok mindennek lehetünk a függői, szerencsejátéknak, kényszeres evésnek, kényszeres vásárlásnak, testedzésnek, komputerjátékoknak, tehát elég sok fajtája van ennek. A lényege viszont mindnek ugyanaz, sajnos ez egy pusztító és romboló életet okoz annak, aki függőjévé válik valaminek, de egyébként bárki válhat sajnos függővé. Úgy működik a dolog, hogy amikor ezt a bizonyos dolgot te magadhoz veszed, akkor ez megemeli a dopamin szintet az agyban, ami örömérzést vált ki. És amikor megemelkedik ez a dopamin szint, akkor ez olyan késztetést, belső késztetést okoz és vált ki ebben a függő emberben, mint hogyha az életéért kellene küzdenie. Ilyen motiváltságot érez arra, hogy megtegyen dolgokat, valamit cselekedjen, és nem tud ennek nemet vagy ellent mondani, sajnos. Hogyha megnövekedik már a mindennapokban ez a dopamin szint, akkor viszont az agy ezt normálisnak hiszi. Ez ugye mind ez kémia, tehát ezek ilyen kémiai dolgok mennek végbe ilyenkor az agyunkban. Hogyha erre azt hiszi már az agy, hogy ez a normális, akkor hogyha az illető meg akarja magától vonni ezt a kényszeres dolgot, amihez ő baromira ragaszkodik, és nem tudja már elengedni, akkor elvonási tünetek jelentkeznek. És ugye ilyenkor merülnek fel aztán a problémák kapcsolatban, a családban, a munkahelyen, anyagi ellehetetlenítéses állapotok is akár létrejöhetnek. Viszont az illető, aki ebben benne van, ő ebből nem tud kijönni. A családja is szenved, mert hogy nem tud segíteni. És ilyenkor tehát frusztrált lesz mindenki, maga a függő ember szégyenkezik is sokszor, viszont addig, amíg az illető nem ismeri el maga, vagy nem ismeri fel ő maga, hogy ő benne van ebben a mókuskerékben, és ő maga nem hajlandó ezért tenni, vagy észrevenni, akkor sajnos egy lefelé tartó spirálban fog elindulni, és tönkreteszi saját magát, és mindenkit is maga körül. Tehát felelősséget kell vállalni a saját döntéseiért, és a saját életéért, különben szétesik akár a házassága, a családja, a munkahelyét elveszítheti, az életével is játszhat akár, attól függ ugye, hogy melyik fajta függőségben van benne. Az eszenciális olajok viszont tudnak ebben segíteni, amiatt, hiszen ezek természetes kémiai vegyületek, és érzelmi és kémiai segítséget tudnak nyújtani a szervezetben. És pont emiatt tudjuk segíteni azt, hogy akár helyettesítsük illóolajokkal ezt a dopamin szintet, ugyanis léteznek olyan illóolajak, amik segíthetnek a dopamin szintet emelni, így akár helyettesíthetjük azt a dolgot, amit az illető magához vesz, illetve nagyon sok olyan olaj van, ami támogat a különböző érzelmi helyzetekben, és ezekkel kapcsolatban fogok hozni, nem tudom, hogy csak a héten-e, vagy lehet, hogy ezt most kitágítom inkább a februárra, és az a tervem, hogy így mindig egy témakört kiszemelve, a köré építve
a posztokat fogok, információkat megosztani veletek, jó? Úgyhogy most a napokban a függőségről való leszokás, illetve a függőségnek a különféle érzelmi támogatásával kapcsolatosan szeretnék hozni nektek információkat. Úgyhogy bárkinek bármi kérdése egyébként, hogyha ezzel kapcsolatosan van, vagy tapasztalata, vagy találtatok már megoldást rá, akkor köszönjük szépen, hogyha megosszátok. Jó? Úgyhogy figyeljétek a csoportot, mert sok-sok-sok információt fogok megosztani nektek, és reméljük, hogy segítség lesz sokaknak, akinek szüksége van rá természetesen. Sziasztok! Sziasztok!